Szerintem ez is jó rá. A másik már elég. Elég hasznos. Az enyém meg szuper lett. És a tényleg már nem ilyenkor tartunk föl, de ha egyik lesz jó, akkor már. De én már Robin. Egyik fölött. De Robin. Neked tényleg milyen Robin? Nekem szuper lett. Nem éred el a könyvedet? Szeretnéd? Tessék. Tessék, itt a könyv. Bomba ember, és milyen Robin? 9 hónapos. Nem fogyasztottuk. Nem van, titkos Robin. Ő a titkos dolgokat föl tudja tölteni. Akkor próbálnak ezeket is föltartani, de nagyon fontos, hogy saját. Na hátra estünk. De még ilyen szerencsé, ott voltak a párnák. Háta mögött. Gondoltunk rá előre. Anya.